Sziasztok! Megnézzük 2026-ban a szűzjeggyel érintettek számára mit mutatnak a lapok. Én most úgy kérem, hogy mindenki, aki napold aszcendens, vagy bármilyen bolygócsoportosulás, tengely, vagy ami az ő életében, az ő képletében a szűz kiemelt jelentőséggel bír, és ennek többféle módja lehet, úgyhogy ezt például a asztrológiában jártasabbak azok talán tudják, hogy sok mindentől lehet az ember szűzjegyű, függetlenül attól, vagy érvényes lehet rá szűzjegyhez kapcsolódó dolgok, függetlenül attól, hogy például csak a Plutója meg az Uránusza van a szűzjegyében, és ettől még a szűzjegy az nagyon is jellemző lehet az életére. Ezzel is már egy oka lehet ennek, úgyhogy így bárkire igaz lehet, amit most látunk. Kétféle kártyából készítem. Az első a Gilded Riveri Tarot, amivel a havi főenergiákat kérem, és a másik az pedig egy őszi Lenormand kártya, nagyon szép, meleg, pozitív energiájú kis kártya, csak most a kivetéshez használ, tehát a 2026-hoz használom először videóban ezt, és nagyon-nagyon harmonizál az én energiámmal, meg itt az egyebekkel, úgyhogy bele is kezdünk, és akkor azt kérem, hogy akik szűzjeggyel érintettek 2026-os évre, nekik mit mutatnak a lapok, mit tudhatunk meg, és kezdjük a január hónapra a szűzjeggyel érintettek 2026 januárjában. Mi az, ami nekik jó? Februárja, ami nekik jön, március, április, május, június, július, augusztus, szeptember, október, november, december, és akkor kérjünk hozzá kiegészítőket is, hogy januárban milyen egyéb információt kaphatunk még itt, februárban, márciusban, áprilisban, májusban, júniusban, júliusban, augusztusban, szeptember, október, november és december. No, hát elég vegyes évnek néz ki, azt úgy látom, megjelenik a szerető személy is, megjelenik a szerelmes nő is, vagy hát mondhatom úgy is a női főszemély, ha te nő vagy, akkor te, és itt lesz minden a gyűrűtől kezdve a karmafeloldásig, a döntéskényszer, a tiszta lappal indulás, és tulajdonképpen az árulásnak a nyilvánosságra kerülése is, úgy látom, minden. Szóval minden lesz ebben az egész évben, de tőled függ az, hogy ezt hogyan fogod megélni, és én
úgy igyekszem olvasni, vagy elmondani, amit itt érzékelek a lapokból, hogy hogyan tudod te ezt úgy megélni, hogy ez neked, téged emeljen, te jól jöjjél ki, örömmel és boldogan. És annak ellenére, hogy esetleg napi szinten mondjuk ezt pofonként éled meg. Miért lehet? Lehet így megélni a dolgokat, bármennyire is úgy gondoljuk, hogy hát ilyen nem lehet, de én úgy élem meg, tehát az életemet például, hogy lehet, hogy ez másnak pofonként élné meg, én meg nagyon jól vagyok, és ez csak nézőpont dolga. No, lássuk akkor januárra, kijön a kert. A kert, amelyik a nyilvánosságot jelenti, hogy akár azt is jelentheti, hogy kiderülnek dolgok. Milyen érdekes, a kerttel kezdünk, és itt is a kert a vége, tehát, hogy itt elképzelhető, hogy a januárt egy olyan energiával indított, hogy valami kiderül, vagy valamit így a kerthez kijött kiegészítésként a keresztlapja, és én nekem ez azt is mondhatja, hogy valamiről kiderül, hogy ideje lenne szembenézni vele, mert hogy a kereszt megvilágítódik a föntről érkező fény által, de a tövében ott vannak még a sötétben megbújó dolgok, és a kerttel kiegészítve arra érzem én az ösztönzést, hogy léci, nézzél már körül a mélységekben, az alsóbb régiókban is, hogy mit rejtegetsz ott magad elől, és hozd a felszínre, hozd nyilvánosságra. És a február ugyanerről szól, hiszen ott ugyanúgy megjelenik a kereszt, és ugyanitt itt van a hold is, ami az intuíciót, a belső érzéseket, az inspirációkat, az elképzeléseket, a vágyak elképzeléseit is jelenti, és ez a januári energia, hogy nézzél szemben magaddal, az februárban folytatódik, különösen akkor, hogyha ebben januárban nem akarsz beleállni. Ez olyan, mintha nyomatékosítani akarná az univerzum a számodra, hogy itt most nincs mentség, neked muszáj ebbe beleállni. És teheted ezt önszántadból is, és akkor nem lesz olyan nehéz, illetve húzhatod még továbbra is a dolgokat, és akkor hiába is jelez az intuíciód, nem akarsz róla tudomást venni. És az a helyzet, hogy azt tapasztalom, hogy tényleg így van. Így vagyunk bekötve, ez a nehezítés, ez az alap nehezítés az életünkben, hogy nem akarunk szembenézni a dolgokkal, a fájdalmakkal. És ami most még jött, hogy a 2000 után született gyermekek esetében, az ő esetükben ez a nehezítés egy kicsit már oldva van. Tehát ők azért van, hogy a fiatalabb generációknál, a 20 éves környékén, ott nagyon sokan könnyebben szembenéznek magukkal, könnyebben érzékelik a láthatatlan világot, mert nekik ez a fajta nehezítés, hogy félünk, hogy mit találunk magunkban a mélységekben, ez kevesebb, vagy vékonyabb fátyol rejti, mint nálunk, és mi meg félünk, hogy jaj, mi van ott alatta. De itt azt javasolnám mindenképpen, hogy ha januárban erre késztetést érzel, már pedig ott lesznek jócskán olyan energiák, amelyek lehúzzák a leplet, elhúzzák a függönyt, úgyhogy ott nagyon erős energiák jönnek. Ne hátrálj meg, ne féljél, induljál el előre, mert hogy jót hoz. És a márciusra kijött a kocka és a horgony. A kocka azt mutatja, hogy attól függ a márciusod,
hogy te ezt itt a január-februárban mit döntöttél, hogyan élted meg, amiről eddig beszéltem, mert ha nem álltál bele, akkor bizony itt a horgony az a rosszabbik oldalát mutatja meg, tehát mint egyfajta fék jelenik meg az életedben, akadályként mutatkozik meg, akár a stabilitásodatból is ki tud billenteni, hogyha itt nem léped meg, nem nézel szembe. Jön valami ilyen érzés, nagyon sokszor az van, hogy például nem is értheted, hogy én miről beszélek, mert annyira nem egyértelmű a jelzések, amik jönnek. Csak azt érzi az ember, hogy bizonytalan, nem tudja, hogy most mit csináljon, merre menjen, és akkor ilyenkor én azt javaslom, hogy itt most a január-február időszakra mondom ezt a tanácsot, hogyha ilyen elbizonytalanodás érzését élsz meg, akkor nyugodtan mondd a levegőbe, vagy ha imádkozol, akkor az imádba, hogy mutassák meg neked, hogy mi az, amivel most dolgod lenne. Nagyon fontos lenne az, hogy itt megfelelően kérd a segítséget, hogy az utat mutassák meg, hogy mi az, amit nem látsz, mi az, amit próbálsz magad elől is eltakarni, és hogy lásd meg, ehhez kérd a segítséget. Nem az, hogy oldják meg, nem, azt nem fogják, csak azt, hogy lássad, hogy mi az, amiben neked dönteni kell és változtatni. És ez nem fog könnyen menni, mert amióta elkezdtem neked ezt a tanácsot mondani, azóta olyan, mintha valami szőrszál lenne a torkomban, és ez nagyon nehezen fog a számodra menni, de ez ne tántorítson el téged, mert ott akkor márciusban sokkal nehezebb dolgok fognak jönni az életedbe, ha ezt nem teszed meg. Ha itten beleállsz és elkezded már januárban a dolgokat, akkor márciusban, mint mondtam, a kocka attól függően hoz neked jót vagy rosszat, hogy te itt előtte mit csinálsz. És a horgony is attól függően horgonyoz-e téged egy jó vagy kevésbé jó pozícióban, hogy mit csinálsz, hogy január-februárban, illetve tehát, hogy ennek az eredményét fogod elég gyorsan megtapasztalni. És nem biztos, hogy ezt így külön, ha nem mondom el neked, ezt tudnád, hogy ez annak a következménye, hogy te ott valamit nem tettél meg. Április hónapra mindkét kártyából a madarak jött ki. Az egyik, az a sok madár a házikóban beszél, csivitál össze-vissza, reddesnek. A másik, az pedig a másik kártyán két madár van, akik egymás felé fordulnak. És ez itt azt is jelentheti a te esetedben most, hogy ennek a döntésnek az eredményeképpen lehet, hogy megerősödik egy kapcsolatod, vagy egymás felé fordulsz, ha kapcsolatban vagy a pároddal, és akkor ti egymásra tudtok hangolódni, de az is lehet, hogy itt a külsők, a környezetben élőknek a locsifecsisége, a beleszólása, azok hát eltávolítanak, vagy legalábbis megakadályozzák azt, hogy közelebb kerüljetek egymáshoz, és itt mondom, ennek a márciusinak a folytatása lesz, illetve ennek a január-februárinak a következménye. Nagyon fontos a számodra, úgy látom, a január-februári, hogy hogyan éled meg ezeket a dolgokat. Májusban megjelenik a lovas és a sarló. A lovas, aki egy új megközelítést, új hírt, új energiát hoz az életedbe, és a sarló pedig azt mutatja meg, vagyis azt mutatja az én számomra, hogy lehet, hogy itt például a január-február nem olyan jól sikerül, és a március még nehezebb dolgokat hoz, és áprilisban így a különböző pletykák által ráébredsz arra, hogy ezt kellett volna tennem,
akkor itt májusban jön egy olyan energia, ami segít számodra azt, hogy kitakarítsd azokat a magadból, elvágdosd azokat a kötelékeket, amelyek téged visszarángattak, és végül is megtaláld a termést, rálej a te gyümölcsödre, a te lelkednek a lényegére, és, és azzal tudjál haladni. Valamikor elaludta a gyertya, vagy a kismécses, mindegy, most már nem állok meg. Szóval, hogy itt májusban korrigálásra jön lehetőség, vagy adódik lehetőség, és júniusban pedig mindenképpen egy férfinak az energiája mutatkozik, és az a férfi az lehet te, ha te férfi néző vagy, de lehet egy számodra érkező olyan férfi, aki a szeretetével hoz neked segítséget, és a medve a kiegészítés, aki nem csak segítséget hoz, hanem védelmet is, energiát is neked. Tehát ő hozza az erőt, hogy legyen erőd tovább haladni, akkor is, hogy bármilyen nehéznek élted is meg ezt az első néhány hónapot, de ha rászoksz arra, hogy minden nap hálát adsz a legkisebb dologért is, mindegy, hogy valami mindig történik, amiért hálásak lehetünk, ha más nem az, hogy volt étel, amit ehettünk, ha van fejünk fölött fedél, és ne vegyük természetesnek, hogy van, most még van, ki tudja meddig, akkor is itt ez a felmentő sereg, aki érkezik itt a szerelmetes férfi képében, az is mégis egy újfajta energiát, egy új lendületet hozhat, és ráadásul védelmet is. És júliusban azt mutatják itt a lapok, hogy lesznek olyan események, amelyek a tisztánlátásunkat megzavarhatják, és itt nem is kicsit zavarják meg, a múltra vonatkozóan főleg, vagy az eddigiekre vonatkozóan, akár azzal a szeretett, vagy a férfi szeretővel kapcsolatban, vagy a szerető férfival kapcsolatosan, lehet, hogy illúziókat tápláltunk iránta, mert hogy tulajdonképpen csak lehet, hogy védelmezőként jött, és mi sok minden mást is láttunk bele, mert kiegészítésként a női főszemély jött, aki nem a szerelmetes nő, tehát nem ennek a férfinak a párja, hanem ez egy olyan személy, aki kicsit okosabb, kicsit nem megvezethető, nem az, akit el lehet kábítani, tehát nem az, akit a kelyhek lovagja, levesz a lábáról néhány szár rózsával, ő átgondolja. És júliusban olyan, minthogyha ha te nő vagy, akkor te ebbe az energiába kerülsz, ha pedig férfi vagy, akkor neked érkezhet egy ilyen energia, aki két lábbal áll a földön, és meglátja a dolgok rejtett sötét oldalát, és keresi a kiutat a fény felé. És augusztusban azt mutatják a lapok, hogy ahhoz, hogy itt valamiféle elköteleződés létrejöjjön, megvalósulhasson valamilyen egyesülés, valamilyen deal, valamilyen szerződés, ahhoz először jó mélyre le kell menni. Általában a hidegvízű kútnak mélyen van a víze, különben elég meleg lenne a víz is, úgyhogy ahhoz, hogy a kútból fel tudjuk hozni a tiszta, hideg forrásvizet, a jó vizet, ahhoz mélyre kell merülni, és itt augusztusban azt mutatják, hogy ha itt júliusban elővettük a józan eszünket nőként, vagy a másik esetben a nő elővette a józan eszét, akkor itt bizony mindenkinek mélyre kell merülnie, mert a gyűrű
ereje az csak akkor fog érvényesülni a kapcsolatokban, akár párkapcsolatban is, hogyha talán letisztázásra kerülnek a dolgok, a mélyben lévő zavar és probléma. És szeptemberben azt mutatják a napok, hogy akkor lehet learatni a gabonát, hogyha eltemetjük, felhozzuk, felszínre hozzuk, feldolgozzuk, és aztán eltemetjük azokat a problémákat, amelyek akadályoztak bennünket. És ezt mivel itt végig a belső munkáról volt szó, itt azt gondolom, hogy ennek a folytatása bár nem olyan nehéz, mint itt. És higgyetek el, hogy látszólag ez itt nem egy nehéz energia, de én ott sokkal nehezebb munkát érzek. Itt nem magatokat kell, itt magatokat kell kielemezni, itt viszont már a külvilághoz való viszonyatokban kell kicsit megvizsgálni, hogy hogyan viszonyultok ti a másik emberekhez, vagy egy párkapcsolatban, és akkor lehet abban tovább fejlődni, hogyha ezt megértitek, és megélitek, és tovább léptek belőle, és itt már októberben azt mutatják, hogy bizony a lilium az egy tiszta helyzetet teremt, a könyv pedig egy teljesen ismeretlen új világot mutat meg, ahogy a könyvből olvasunk új dolgokat számunkra, lehet ez kalandos, számunkra lehet ez mindenféle ismeretlen dolgokról mesélő, ugyanúgy, mint ahogy a lilium is azt mondja, hogy itt bizony októberben a szeptemberi cselekvéseinknek a hatására októberben mi már így fel tudunk szabadulni, és ezzel a tisztasággal tudunk indulni tovább. Novemberben ott megint megjelenik a könyv, ugye folytatódik tovább ennek a felfedező útnak az energiája. Elérkezhetünk egy olyan kereszteződéshez, ahol mehetünk jobbra-balra is, hogyha egyenesen megyünk tovább, bizony ott az nem lesz teljesen egyenes az út, tehát ezért célszerű itt megállni és mérlegelni újra, hogy mit csináltunk eddig, mi történt velünk, amit itt új információkat kaptunk a tisztalatnál ott októberben, és azóta milyen új dolgokat megismertünk annak a tükrében, annak a fényében, hogyan látjuk a korábbi életet, a múltunkat, mi az, amit hátrahagyunk, mert előttünk ott van a fény, de csak rajtunk múlik, hogy egyenesen tudunk-e egyenesen haladni, vagy kitérőt, kis vagy nagy kitérőt teszünk, milyen irányba megyünk, jobbra-balra, merre tesszük a kitérőket. Itt ennél a kereszteződésnél ez lesz a fő kérdés. És ahogy itt azt mondtam, hogy kérni segítséget az univerzumtól, ha imádkoztok az imáitokban, akkor itt ugyanúgy, és végig tulajdonképpen, de itt ilyen döntési helyzetnél, vagy hogyha úgy élitek meg, hogy valami furcsa szituációba keveredtetek, az is egy döntési helyzet. Nem mindig érzékeljük, hogy jaj, itt most nekem döntési helyzetem van, hanem ha valami furcsa a helyzet, amiben vagy amiben jutottatok, akkor ott érdemes kérni az égiek segítségét, a környező energiáktól a segítséget, hogy most akkor merre is mit csináljak, és mi lenne a legjobb, hogy mutassák az irányt, és abban a pillanatban érkezik is a segítség, legfeljebb nem vesszük észre, de akkor azt nyugodtan lehet ismételni, hogy akkor kérem, még ismételjék meg újra és újra. És így érkezünk el a decemberhez, amikor megjelenik, mint mondtam az elején, ismét a kert, hogy valami felszínre kerül, valami kiderül, de valami turpisság derül ki. Most vagy mi leszünk a saját turpisságunk
jön felszínre, hogy itt mégsem adtuk fel azokat az energiákat, hogy nem nézünk magunkkal szembe, tehát így csak látszólag adtuk fel, akkor inkább így mondom, bevállaltuk a negatív energiát itt márciusban, és vittük tovább, és akkor játszottuk el azt a felszínes szerepet egész évben, de itt decemberben azt mondják, hogy nem, itt minden kiderül újra, úgyhogy ezt tiszta fölösleges eljátszani, ezért van értelme mondjuk, ha így végignézzük az egész évet, hogy itt kiderülnek, úgyhogy célszerű inkább már itt az év elején, és akkor innentől kezdve egy új értelmet nyernek a lapok, másfajta szinten, másik, sokkal kevésbé nehéz szinten történnek meg ezek a dolgok, amiket itt látunk, mert hogy decemberben így is, úgy is elszámolásra kerül a sor. És mondok egy példát erre, hogy mi az, hogy sokkal kevésbé nehéz szinten. Például, amikor egy bolygónak az alacsony szintjét éljük meg, de ugyanilyen energiákat mondhatok, amik a kártyákat mutatnak is. Például a Neptunusznak az alacsony szintjén ott az illúziók, az alkoholizmus, a függőségek, azt éljük meg. De hogyha ezzel így szembenézünk, és képesek vagyunk elismerni, és azt mondjuk, hogy jó, akkor én ebből ki szeretnék mászni, és például itt, és innentől kezdve elkezdünk ezen dolgozni, jön hozzá segítség különböző szinteken, és eljuthatunk oda, hogy azt mondjuk, hogy hoppá, egy szintet följebb léptem, és már nem az alkohol a cél a számomra, a tisztalatnál, hanem elkezdem ott már nézni, jobban kapcsolódni az intuíciómmal. Tehát azok második, középső szintje, amikor elkezdem hallani a belső válaszokat, amikre felteszem a kérdést. Itt ez a felvezető, és itt azért mondtam, hogy itt a Liliomnál, mert itt nyilvánul meg teljes valójában, hogy amit itt, ha úgy döntök, hogy akkor én ezt felszámolom a függőségeimet, a hiába való vágyakozásokat is hajlandó vagyok tenni is érte, és ezt szisztematikusan csinálom végig, megmaradok ebben a vágyamban, akkor októberre érkezhetek el oda, hogy akkor lehetőség adódik arra, hogy időben észreveszem az intuíciómnak a válaszát, a felsőbb énem válaszát, és megmutat olyan lehetőségeket, így a könyvek által, amelyekre eddig vak voltam. Mert például a Neptunusz az alsó szinten az ködösít. Középső szinten elzavarja a ködöt, kezdünk látni, és felső szinten pedig megtapasztaljuk az isteni szeretetet. A Neptunusznak a magas szintje a feltétel nélküli szeretet, és el is alszik közben így a gyertya, vagyis a mécses, úgyhogy ezért mondom, hogy itt decemberben ennek a számvetése megtörténik, és ettől függ az, hogy mi hogyan töltjük a decembert, hogy itt közben, az év közben hogyan éltük ezeket meg. Ezt lehet így ilyen apránként, és csak ennyiket kell csinálni, hogy így változtatjuk meg a hozzáállásunkat, és akkor nem a hazugságokkal és a mindenki hülyének nézek, vagy engem mindenki hülyének néz energiával találom szembe magamat, hanem egy magas szintű dologgal észreveszem akkor itt már például, hogy kik és hogyan akarnak engem átvenni, mert az is felszínre kerül, ha már én magasabb szinten vagyok, akkor rálátok a kicsinyes emberekre, és akkor innentől kezdve nem engem csapnak be, hanem én meg tudom akadályozni ezt.
már előre, mert látom, hogy ők mind mesterkednek. Szóval ez az én előrejelzésemnek a lényege, hogy megmutassam, hogy hogyan lehet kihozni a kevésbé jónak tűnő helyzetekből olyan szuper jó dolgokat, ami pillanatnyilag akár elképzelhetetlennek tűnik. Végigcsináltam hasonlókat, úgyhogy tudom, hogy hova lehet jutni, és ezért azt kívánom, hogy legyen erőtök ezt megtenni, mert ez az az eredmény, amit mondtam, hogy észreveszed, hogy ki hogyan akar téged átverni, nem olyan ok miatt siránkozol, aminek a bekövetkezési valószínűsége a mínusz tartományban van, nem hogy a nulla, hanem egyáltalán nem fog bekövetkezni, csak te reménykedsz abban, ugye ez is a Neptunusznak a ködösítő energiája, tehát az alacsony szintje, és itt nagyon érzékelem ennek bár a szűznek a Merkur az uralkodó bolygója, ettől függetlenül itt nagyon is ezt a ködösítő energiát érzékelem. Úgyhogy köszönöm, hogyha itt vagytok és megnézitek. Nézzétek újra a videót, elmenthetitek magatoknak, és akkor akár havonta megnézitek, hogy most akkor főleg, hogyha ilyen különleges dolgok történnek veletek, hogy most akkor ez lehetséges, az a leírásban megtaláljátok az elérhetőséget, hogyha egyéni konzultációt kérnétek tőlem, hogy beszéljük meg, hogy most akkor ez ehhez tartozik, vagy nem ehhez tartozik, vagy beleállnátok ezekbe a dolgokba, akkor ezt így meg tudjuk nézni, illetve tudok valószínűleg ötletet adni, hogy hogyan próbáljátok meg, mert ugye mindenkinek más. Én sok mindenkinek a dolgát így láttam, meg találkoztam, úgyhogy ezért tudok így ötletet adni, és nagyon szívesen teszem ezt. Úgyhogy ameddig nem találkozunk, vagy hát aki ezt csak simán megnézi, azoknak, meg mindenkinek boldog új évet kívánok, és sok-sok erőt és kitartást ennek a véghezviteléhez, mert ezt tudom, hogy nagy örömöt fog hozni számotokra. Sziasztok!